Emlékeztek? Olyan milyen vagy. Fölnök, valaki itt őket hátulról, fedezzen! Hány éves volt 2 éves korában? Balaton nem kihajolni. 4. Mit? Balaton nem kihajolni. Ugrálunk fölle. Majd így, csá népem, hello, ne borulj térdre, ne. Hangosan TH-t is elzapásodni. Majd itt telitorokban, nem? Gyors vonat, sebes vonat valahol megáll. Ja, majd valahol megáll. Nyújtom a jobb kezem, szervusz, babám! Íti haza a telefon. Mi? Íti haza a telefon. Mi az a telefonál? Ezt kéne lefényképezni. Kapd elő fényképezni gyorsan, mert még felszállnak. Tovább jutottam. Ne hagyjatok itt. Nem tehetitek ezt meg velünk. A vonat hagy itt titeket, nem mi. Tisztátok fel rá. Fölkényszerítettek el. Értem. Úgy hívják. Elnyomás alatt értem. Úgy hívják, hogy szülők. Anya meg apa. Határos után. Apci meg mamci. Megy a gózos kanizsára. Megy a vonat Budapestre. Odaérünk tegnap este. Ja, odaérünk ide, ezt kérjük. Vagy szerintem ti előbb írjátok ki. Mit? Hát, hogy ezt oda megyünk. De már előbb írja ki. Ez az, mert én... Odaérünk tegnap este. Valami hasonló. Ez nem videó. Hát ez nem az. Miért vettek? Nem muszáj. Nem hiszem. Mindjárt én is megverem. Várjátok be az ajtót, kulcsot. Ott az őr De a előtte. kulcsot már eldobták. Szóval az a sok. Mi az a sok? Még ki tudunk mászni. Nem, be tudjátok csukni a vélem. Ez így. Majd középen rugom. Majd beszélünk, hogy mikor találkozunk. jó? Ágyékony. Jó lesz. Te is Ja, hát, mentek hogy el. összes szünetben is jöttétek, téli szünetben is, az egész szünet itt tarthatnétek. Vagy mi ott? De összesület az nem sokára lesz, szóval az, hogy talán kibírni. Tudjátok mi a durva? Hogy nekünk november első hete tök üres lesz, már nem kell sűrűbe menni. Nekem fogalmam nincs, mikor van. Mondták, hogy mikor lesz, de elfelejtettem. Megnézem. Mit valami megszebben 4 év. 10 évet letagadhat. 10 évet letagadhatok. Akkor csak 4 éves vagy. Aztán idegenekkel nem szóba állni. Á, de hús. Mi azt nem szoktuk. Most ide arra veszel. Miért videózod, mikor mindjárt sírok? De felrakja Facebookot. Meghal. De akkor a hangot azt szedsz ki róla. Meg ugye elengedni. De így az arcomat, mint a gyanúsító, így a szememet akarja. Szerintem meg egy kis fényfoltok legyenek, és akkor jönnek az ufók. Öcsi. Mint a tegnap hullahopjában. Elindulunk arra, mert mindjárt igazságos integet. Integettünk. Messze Most is mentek. integettünk, de akkor is integettünk. És így kilagatot is lejtett.